Sziasztok! Most egy különleges hibát szeretnék megmutatni ennél a Beko mosógépnél. Ugye a jelenség az, hogy bekapcsolom, beállítom centrifugára, és elindítom a gépet. Igen, az ajtó az bezárt. Hallom, hogy megy a szivattyú, de a motor nem forog. És hát de akármilyen programon elindul a mosási program, de viszont a motor nem pörög. Úgyhogy most ezt szeretném megmutatni, hogy ilyen hiba esetén mi lehet a hiba, és hát lehet valószínű más is lehet valószínűleg, de amit én most felfedeztem, azt szeretném megmutatni nektek. Úgyhogy ki is kapcsolom. Le kell szedni a gép hátulját. Hát én már elkezdtem javítani, természetesen akkor vettem észre, hogy mi a probléma, és gondoltam, megmutatom nektek. Először is legfontosabb, hogy áramtalanítsuk a gépet. Szedjük le a hátulját. Itt vannak körbe a csavarok. A hiba tulajdonképpen a motornál van. És utána ez így eljön a hátulja. Szedjük le a szíjat. És le kell szedni a motort. Én már elkezdtem, tehát mondom, én már szétszedtem. Itt van két csavar, Torx csavarok. Tekergessük ki ezt a két csavart, és utána nagyon óvatosan húzzuk le a motort. Valószínűleg rá van szorulva, én most már megindítottam, tehát nekem könnyen lejön. De nagyon vigyázzunk, mert ezek az élek itt nagyon élesek, és simán el tudja vágni a kezet. Úgyhogy óvatosan emeljük le a motort a helyéről. És már az első probléma, amit felfedeztem, az, hogy valószínű, hogy ez a kábeltartó pöcök vagy nem volt bedugva gyárilag ide a helyére, nem is biztos, hogy ott van, hol a helyére, ide a helyére, vagy kimozdult. És ennek következtében ez a vezeték itt szépen kirázkodott a helyéről, eltört és kijött. Ugye, hát már ez eleve nagyon nevetséges, milyen vezeték lehet ez? 0,5-ös, vagy 25-ös, vagy valami ilyesmi, de hát ez egy háromfázisú motor, igaz, hogy nem nagy teljesítményű, de hát akkor is hát nevetséges ilyen vezetéket vinni a motorhoz, főleg ahol mozgás van. Tehát ez az a vezeték onnan kicsúszott. Tehát le kell szedni a sarukat. Jelöljétek össze, természetesen. Le kell szedni a sarukat, és újra kötni ezt a vezetéket ebbe a stekkerbe, és akkor remélhetőleg minden rendben lesz. Most felállítom a kamerát állványra, és akkor utána megmutatom, hogy lehet ezt megcsinálni. Na, tehát ez a stekker két részből áll. Van az alsó része, ami a sarukra megy rá, a motornál, és van a felső része, ami a vezetékeket fogja be a helyére. Na most itt minden oldalról körbe kell feszegetni, alá kell feszegetni, és akkor le fog jönni ez a teteje, ami oda fogja a vezetéket. És hát elég sok mosógépnél ilyen csatlakozás van, de nem szokott ilyen vékony vezeték lenni. Legalábbis a motorhoz. Tehát tisztán látszik, hogy ott van, a másik vezetékben van a helyén, tehát a vezeték másik felében van a helyén, de annyira vékony, hogy ahogy összerakták a sarut és ez ilyen késes módszerrel, tehát belevág a vezetékbe és úgy csinálja az érintkezést, annyira vékony a vezeték, hogy teljesen elvágta a vezetéket.
Tehát így, így van, nem tudom mennyire látszik. Hogy oda bemegy a kés, két kés belevág a vezetékbe, és úgy csinálja az érintkezést, és azt fogja a vezetéket. Tehát azt a pöcköt, azt a régi vezetéket ki kell piszkálni, újra rakni az újat. Különben telefon meg internet csatlakozásnál alkalmazzák ezeket ezt, és ott végig is nincsen áram, nem kell áramot, áramerősséget átvinni a kötésnek, hanem csak adatokat visz át, ahhoz meg jó, de hát ide abszolút nem ilyen élene. Tehát én úgy szoktam, hogy berakom a vezetéket, megint oda a késbe, késekbe, hát de a másik is letört. Na hát ezt teljesen újra kell csinálnom, az is ott le fog törni, úgyhogy ezt teljesen újra csinálom, és utána visszajövök. Na hát közben úgy döntöttem, hogy nem ezzel fogom megoldani, visszacsinálni. Ezt a rossz megoldásnak tartom, hanem használtam sima sarut. Csak az a lényeg, ha sarut használtok ti is, akkor szigetelt sarut használjátok, mert nagyon közel vannak a saruk egymáshoz, és zárlat keletkezhet. Tehát így néz ki. És most tehát ezek a saruk normálisan rajta vannak, normálisan fogják a vezetéket. És ezt a pöcköt is visszanyomtam a helyére, a vezetéktartót. És akkor hát összerakom, és csinálunk egy próbát. Na, tehát visszaraktam a csavarokat a motort helyére, a csavarokat és a szíjat is ráraktam. Be is dugtam. Még arra figyeljetek, hogyha ilyen sarus megoldást csináltok, hogy a vezetékek mindenképp ugyanoda kerüljenek vissza. Tehát azt jelöljétek össze, jelöljétek meg a színek szerint, és ugyanoda kell visszarakni. Tehát megint akkor egy centrifuga, és akkor nézzük, mit csinál. Hallom a szivattyú, az megy, ugye az ajtó az bezárt, az mutatja. Szivattyú megy. Ezt meg lehet, hogy addig megállítom, hogy halljuk, hogy mi van. És pörög is, elkezdett forogni a motor, úgyhogy ezzel az a gép meg lett csinálva. Tehát mivel, hogy nekem eltört az a vezeték, ezért nagy valószínűséggel többször elő fog ez fordulni. Ugye ez egy elég új gép, ez egy olcsó kategóriájú gép, nem igazán javaslom a vásárlását. De amúgy egész jó programok, meg beállítási lehetőségek vannak rajta, meg csendes gép, de hát ilyen problémák előfordulhatnak vele. Tehát ez ilyen nagyon kisporolt dolgokat raktak bele. Hát ez a videó ennyi lett volna, remélem valakinek hasznos lesz. Majd még jelentkezek. Igyekszek többet jelentkezni, ahogy időm engedi. Sziasztok!